ül mellém. Valamit mondok, szomjas vagy látom, üveg sört kibontok, figyelj! Enekből nem vagy gyenge, és blokkból is te vagy a penge, de attól nem érzed magad jobban, hogy az indexben 6.1 van, tudom én, az sem árt persze, de ha belegondolsz egy percre, majd ha az unokád szemébe nézel, ott már semmire nem végy észre, és hiába vagy gazdag, ha a haverok rád se basznak, egy kocka néz a tükörből, mondd nem kezdenéd előről, hogy a Sönhetsz kupa végén, minden este a BS TV-n, majd rólad szólnak a hírek, veled van tele a spotban, ott vigyorogsz a képen, isztok a haverokkal, és a 20 év után újra rájössz egy-két üveg sörnél, hogy a Csernoz nyomcsapattal a legjobb társasággal lehetnél. Kupa van most a Sönhetsz, de mondd csak melyik feladatot adjam be. Kupa van most a Sönhetsz, de mondd csak egyetemre miért menjek be. Kupa van most a Sönhetsz, de mondd csak melyik feladatot adjam be. Kupa van most a Sönhetsz, de mondd csak. Az emberek megnéznek, hogy mindenhol sört mérnek, nyílnak az italboltok, és az jelent kupapontot, hogy mennyire dősek az autósok, mennyire szépek a nők, és hogy mekkora hátas dob